Nagyjából a koncepció arról szól, hogy ezzel a motorral motorozunk, az RT-vel, meg a GS-sel, vagy GS Adventure-rel túrázunk és motorozunk. Van egy út, amit bejárunk, és hát ami 20-30 évesen jó, az nem biztos, hogy 40-50, sőt 60-ban jó. Tehát ehhez el kell jutni, ez nem azt jelenti, hogy megöregedtünk, mások a motozási szokásaink. Az elektronika, ha rendelsz hozzá ezt a Dynamic Ezát, szintezi, ez tökéletesen megold mindent, tehát az asszony nem megy a nyakadba, te nem mész az asszonynak a mellei közé hátra, hogyha esetleg fékezel, meg gyorsítasz. Ha a Garmisch-ba elmentek, jövőre tervezzük, hogy együtt megyünk, és forgatunk valamit ott, akkor ott látjátok, hogy nagyon sok hölgy, az nem F900R-rel, hanem R1250R, vagy annak az elődjével az R1200R-rel motorozik. Miért van ez? Mert jó a fizikája a motornak, súlypont elosztása nagyon mélyen van, tehát nagyon könnyen motorozható. Mai műsorunk a BMW 1250 köbcentis boxer motorja köré szerveződik, ugyanis hiába itt az 1300-as, attól azért még itt modellek léteznek, vannak, azt nem tudom, hogy lesznek-e még ezzel az erőforrással, de nem is erről szeretnék beszélni. Pesti Zoltán vendégei vagyunk, köszönöm szépen Zoltán, hogy Sziasztok! Hoztolsz itt minket Balatonbogláron a Fullgáznak a BMW Lifestyle szalonjába. Két modellt fogunk összehasonlítani, illetve hát két modellről fogunk párhuzamosan beszélni. Az egyik az R1250R, a másik pedig az R1250RS, ráadásul kék. Igen. És mindenki értse, ahogy gondolja. Ahogy szeretné. Igen. Természetesen, ezt már több adásban is elmondtam, de hát így van ez. Jó történelemtanár vagy, és a modellt, hogy megértsük, egy kicsit vissza kell ásnunk a BMW történelmébe. Mondjuk, ha jól tudom, itt most azért nem annyira mélyen kell. Hát nem annyira mélyen, mert elméletileg egy naked motorral azért áshatnánk egészen a Kurszki csatáig, vagy az előttig, de inkább hagyjuk ezt meg másnak. Hát alapvetően ez a két modell nagyjából egy platformon van. A BMW ezt 2019-ben hozta ki, a végső modell, ami itt van mögöttünk, az tavaly újult meg, mind az R, mind az RS, tehát akkor kapta meg az utolsó faceliftet. Tehát ehhez, hogy ideérjünk, vagy erről beszéljünk, ahhoz egy pár dolgot azért el kellene mondani előtte, hogy ez nagyjából hogy alakult ki, és miből mi lett. Tehát nagyjából menjünk vissza, tehát most két modellről, először beszéljünk a Roadsterről, tehát a Nakedről, a csupasz modellről. Ugye a BMW-nél, az R, ugye? Igen, a BMW-nél az R betű jelenti, elől az R ugye a boxert jelenti, hátul, tehát a számok mögött pedig magát a típus modell, tehát itt nálunk ezt a csupasz jellegű modellt. Megjegyzem, és én mindig vállalom is, hogyha valamit nem tudok, és hát motorozással kapcsolatban én még nagyon zöldfülű vagyok. Nem tudtam, hogy az R az a boxert jelöli a BMW-nél. Hát a BMW-nél ez régóta így van, igen. És az RS-t azt egy kicsit ugye kezdjük akkor a Nakeddel, utána pedig az RS-ről beszélünk. Nagyjából a története ennek a motornak, ugye most a közelmúltról beszélünk, bár ezek a motorok már nem is youngtimerek, hanem már lassan oldtimerek. Ez a 94-ben megjelent R1100R-ről beszélünk, ez egy 1084 köbcentis motorkerékpár volt, ami 80 lóerős, telelever futóművel, tehát ezzel a klasszikus BMW első felfüggesztéssel készült. Tehát ez jelen pillanatban, ha meglátunk egy ilyen motort, akkor nagyon sokan még egy ilyen nagyon retro kinézetű oldtimerre gondolnak, jó nagy tankja van, tehát még a rakéta porszívó korában készült, mondhatjuk azt, hogy nem az utolsó darab, mert 1150-ig ugye nem volt CAN-busz elektronika, tehát mindig azt szoktuk mondani, ez az örökké valóság, meg 2 nap nagyjából, tehát ezen még egy Zsigulin nevelkedett szerelő az elboldogul. Tehát ezek a motorok, ezek nagyon tartósak voltak, nagy futás teljesítményen, láttunk 4-500 000 kilométeres futású motort ebből. Tehát ezek voltak a kezdet nagyjából, tehát most mondjuk azt, hogy nem mentünk annyira messze ettől a modellcsaládtól, illetve 1150R az, ami ugye ezt leváltotta 2001-be, tehát az egy picit már erősebb motor, fölfúrták a motorblokkot 1130 köbcentire, ez 85 lóerős volt,
aztán utána változtattak a teljesítményén, tehát ezen is egy klasszikus telelever futómű volt, de egy kicsit olyan butácskán nézett ki magának a motornak az első felfüggesztése. A nagy változás, ami ugye a számból is adódóan, hogy most ugye 1250 erről beszélünk, és akkor ennek a tényleges elődje az R1002R vízhűtéses modell volt, amíg 15-be debütált. Ennek az elődje az az R1002R légolajhűtéses 2006-ba kijött modell. Most azt kell tudni, hogy a BMW, amikor leváltotta ugye ezt az 1150-es sorozatot, az első körben mindig a GS-sel kezdünk, ugye a GS a legfontosabb modell ebbe a családba, ez volt 2004-ben, 2005-ben kijött az RT, kijött egy gyönyörűséges motor, amiről majd beszélünk későbbiek folyamán, amit ugye azért megossza a motorosokat, ez az ST volt, ugye ez a Sport Tourer, ezt nagyon rövid ideig, 2005-től 2007-ig gyártotta a motor, tehát 2008-ban már nem volt ez a modell, illetve volt az S verzió, amiből elég kevés futott, tehát az volt egy ilyen sportosabb, 122 lóerővel fölpakolt, teljesítménybe fölpakolt modell, és ezt utolsóként zárva kijött az R1002R. Ez egy léghűtéses, klasszikus építésű motorkerékpár, telelever futóművel, itt 109 lóerő volt már, tehát ez a motorkerékpár már egy mondhatjuk azt, hogy egy picit modernizálva lett, de azért még a telelever futóművel még éreztette ezt a hajós jellegét, ezt a imbolygunk, tehát ha motorozunk, akkor ugye azért kevésbé jött a visszajelzés az útról, tehát azért ez ilyen légiesen könnyedén lehetett vele túrázgatni. Nem egy sportos jellegű motor volt, tehát igazán maga a motorkerékpár túra jellegű volt, de próbált egy kicsit a klasszik hatásra építeni, tehát ez még azért nem volt kávérészszer, tehát egy klasszikus modellről beszélünk. Ugye ezt a BMW 2015-ben váltotta le, tehát ezeket 14-ig gyártották, ugye ezeknek 11-ben volt egy DOHC faceliftje, egy kis ráncfelvallással, illetve volt ilyen, hogy klasszik kivitel, drótkülös kerékkel, fehér csikozással, tehát volt mindenféle olyan kiadás, amivel egy picit a típusnak az életpályát próbálták egy kicsit hosszabbítani, de alapvetően az R1002R 2015-ben jött ki, ami ennek a jelen pillanatban lévő 1250-esnek az alapja. Tehát ebből indulunk ki. Nekünk, ha ugye jól emlékszem, akkor Szintrában volt a 2015 tavaszán, kora tavaszán volt egy tréningünk, egy ilyen 5 napos tréning Portugáliába, és ott mutatták be az új RT, illetve az RS-t, és hát ott megdöbbentve tapasztaltuk első körben, azon kívül, hogy most kicsit a fézerre hajazó lámpát kapott a motor, tehát magyarul egy kicsit szakítottak ezzel a klasszikus építéssel, ami eddig a BMW-nél megszokott volt lámpaügyileg, hogy a motorkerékpárnak nincsen telelever első futóműve. Tehát eddig a BMW nekünk mindig úgy tanította, illetve úgy adta elő, hogy ezt mint a Szent Grál, úgy hordoztuk ezt a telelever futóművet, és ez piedesztára volt emelve, és ugye nem értettük azt, hogy akkor most mi történt. És akkor megkérdeztük az ottani mérnök urat, a fejlesztő mérnököt, hogy hát akkor most mi van, és akkor hát egyszerűen legyintettek, és mondták, hogy mivel a Dynamic ezával meg lehet oldani, ugye ez egy 45 mm-es csúszószáros fordított teleszkópvillájú első felfüggesztésről beszélünk, ebből adódik, mindent meg tudnak oldani elektronikával, tehát most már nincsen szükséged a telelever futóműre. Aztán utána azért későbbiekben utána jártunk ennek a történetek, hogy ennek most olcsósítás volt a szerepe, vagy esetleg mérnöki munka, ugye hát a telelever az adta magát a GS-nél és az RT-nél, de hát ugye kicsit értelmezhetetlen volt számunkra, hogy most az RS-nél, illetve az R-nél ezt miért hagyják el. Nagyjából a koncepció arról szól, hogy ezzel a motorral motorozunk,
az RT-vel, meg a GS-sel, vagy GS Adventure-rel túrázunk és motorozunk. Tehát egy kicsit más a koncepció. De amikor azt mondod, hogy motorozunk, akkor ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen akkor a futómű, mert szokta ez a vád érni a telelever futóművet, hogy az nagyjából megold helyetted mindent, és pont, nem is akarok többet hozzátenni. És akkor itt most a sportosság jegyében kivették ezt a fajta komfortot, és raktak bele egy olyan futóművet, ahol jobban visszanyúlunk a valódi motorozáshoz. Már nem akarom megsérteni ezt, aki nem így motorozik, és úgy sokkal direktebb, és több múlik rajtad. Hát a telelever az egy más történet, tehát az, hogy most könnyen motorozunk vele, nem általában minden BMW-vel könnyen motorozunk, tehát azért elég semleges a karakterisztika. Elég semleges a karakterisztika, most mindegy, hogy egy F800R-t veszel meg, vagy mindegy, hogy egy S1000R-et, tehát a kategória társaihoz képest balfékbiztos motorok. Tehát a legrutintalabb motoros is elhiszi magáról, hogy jól motorozik, holott a motor nagyon sokat tesz hozzá. Tehát ez nem egy rakoncátlan csikó, ez egy kicsit azért ilyen letisztultabb valami, de a telelever futómű az egy más történet, tehát itt jelen pillanatban igazán magáról a dizájnról, illetve magáról, amit akart sugározni az a motor, inkább egy sportosságot vagy erőt, és ezért hagyták el ezt a futóművet. Tehát mondom még egyszer, az elektronikus futóművel meg tudja oldani a BMW ennél a teleszkóp villánál ugyanezt, hogy ezek a süllyedések, ugye a terhelésváltási reakcióból adódóan súlypontváltozás ne legyen az, ami. Tehát igazán itt maga a koncepció a design oltárán, ugye a telelever ott vérzett el, tehát itt alapvetően arról van szó, hogy maga a motorkerékpár egy kicsit sportosabb, magát a motorozást, amit én mondtam, tehát ezzel azért mondhatjuk azt, hogy egy naked motorral nem csak tehát túrázni lehet ezzel a motorral is, de kifejezetten inkább ez egy jó érzés az, hogy az ember egzisztenciálisan megengedheted magadnak azt, hogy egy garázsba tartasz egy motort, és egy ilyen motort teszel be, és esetleg neked egy pár alkalom elborul az agyad, és akkor mit tudom én, kifújod a levegőt, elmész a Balaton körül, Pilisbe, Mátrába, bárhova motorozni, és jó érzed magad. Tehát igazán nem biztos, hogy elmész a 90 kategória fele, tehát a Café Racer fele, ennél a motornál ugye maga a motorkerékpár azt a tudást birtokolja, amit jelen pillanatban a BMW technológiája tud, tehát magyarul minden felsőpolcos termék rajta van, tehát az elektronikus futóműtől az ABS-en át, kipörgésgátló rendszeren, passzív-aktív biztonságtechnikai berendezésekig, tehát ez a motor mindent tud, de mégse az, amire ránézel, és most ezzel akarsz elmenni Gibraltárig, vagy mit tudom én, Malaga alsóig, mert igazán nem erről szól a történet. Ugye szoktam mindig mondani, hogy a magyar motorosnak van két nagy átka, sok van, de kettő nagy, ez az egyik a 46-48 szélességkör, tehát azért január elején azért Palermo alsón ezt a játékot még elég sokan játsszák, itt kevésbé. Mondjuk afele haladunk. Hát igen, sajnos igen. A másik történet pedig az, hogy a magyar motorosnak el kell menni a hegyig. Na most erre volt egy kedves pécsi ügyfelem, aki azt mondta, hogy hát Zoltán, én a hegy alatt lakom, én értelek, hogy a hegy alatt laksz, csak amikor ott Pécs és Orfű között azon a 15 kilométeren, meg plusz az Abaliget 4,5 kilométeren topzoltok 82-en március elején egymás fenekébe, az nem biztos, hogy annyira szerencsés. Tehát én azt gondolom, hogy nagyon sokan azért vesznek nagy túramotorokat, meg mindenféle túra endurót, mert ugye kényelmesen pakolva szélvédelemmel el tudsz menni a világ végére is. Hát egy nakeddel azért kevésbé, bár ugye annak idején azért tudjuk azt, hogy a lengyelek Kispolszkival bejárták fél Európát. Kompromisszumos. Meg ugye Olaszország Fiat 500-asban nőtt föl a 60-as években, meg a 70-esek elején, de ugye hát most már azért máshogy nézzük ezeket a dolgokat. Egyébként ez a két modell pont jól mutat. Igen, és az R modellel én azt szoktam mondani, hogy el kell menni a hegyig, és a hegyen viszont tényleg a Vidámparkba a hullámvasút, tehát Fülcimpa alsó szélig ér a vigyor, mert ezekkel a motorokkal lehet bazi nagyot motorozni, feltéve, ha nincs utasunk, meg nincs pakkunk, tehát akkor azt mondom, hogy egy eszméletlen jó történet. És hát nagyjából a Naked ez ennyit is tud, meg hát azon kívül, hogy tetszik, és ez az ős anyja, vagy ős atya,
magának a motornak. Ugye szoktuk mondani, hogy az előző podcastben is beszéltük, hogy ha lenne egy fa, akkor ebből nőtt ki az összes többi ág, és ebből jöttek a Tourer Endurok, meg mindenféle más motor. Na, és akkor mindjárt rá is térünk itt műszaki sajátosságokra, de említést tettél az R1002 ST-ről, és hogy oda még visszatérünk. Igen, az RS kapcsán majd visszatérünk rá, igen. De hát most visszamehetünk, mert hogyha most az RS nézzük, ugye az RS-nek ugye az utódja az ST volt, ott volt egy nagyobb szünet, tehát a 2008-ban szűnt meg az ST, és utána 2015-ig semmi nem volt, tehát abban a kategóriában egyáltalán. Hát az ST az egy ilyen hát egy furcsa motor. Mi 2007-től BMW-zünk, én nem értem meg azt, hogy eladhattam újonnan ilyen motort, meg a szalonunkban nem is volt, viszont azt megértem, hogy használtam, volt két ilyen visszaszámított motor. Az egyiket 2 év alatt adtam, a másikat szerintem ilyen 2,5 év alatt, tehát alapvetően nem az volt a kérdés, hogy mennyibe kerül, hanem jön-e egy ember, akinek tetszik ez, vagy nem. Hát hál' Isten pont jött. Ez egy bazikezes, annak idején abban a korban ez egy kompromisszumos, RT-nél azért jóval kisebb, tehát aki nem vágyott egy ilyen buflák nagy hegyomlás méretű túramotorra, akkor ez egy tökéletes választás volt, lehetett dobozolni, bár vicces volt, mert a hátsó dobozát úgy oldották meg, hogy a hátsó topcase tartón nem volt semmi, csak egy fém merevítő, és erre tetted rá, és ugye idővel ez kirázkodott, és leszakadt a doboznak az alja, széttört. Tehát ez egy kicsit olyan sendrián mérnöki munkára van, de hát volt ilyen is. Na, szóval az ST-nél ugye az alap történet az volt, amikor ránéztél, akkor ugye sokan ugye így hívták, hogy Klüklops, vagy volt ilyen neve, hogy világító torony, de hát hallottuk ezt a katedrális-szerű lámpa, és egy nagyon-nagyon furcsa légbeömlőt gyártott rá a BMW. Ez mondhatjuk azt, hogy egy kicsit a korát megelőzte. Tehát ezt kicsit később kellett volna kihozni, hát ez a motor megbukott, 2005-től 2007-ig gyártották, tehát ez volt alapvetően annak az RS-nek az elődje, ami jelen pillanatban van, illetve hát mondhatjuk azt, hogy ennek az 1002-ese volt konkrétan, ami pont előtte volt, de az nagyjából ugyanerről koncepcióra, erről az alapra épül. Tehát a 2015-ös debütálásig volt egy nagy szünet, és ez a modell nem volt a BMW-nél. Ezt megoldotta a BMW a KSL-3-mal, ugye ez volt a KSL-2-es család, KSL-3, ami sajátos módon 2015-ben megszűnt. Ezt nagyon-nagyon sokan szerették. Valahogy a BMW nem fejlesztett meg azért a marketingesek azért nézik, hogy fogynak a piacon a modellek. Ebből adódik a vásárlás, illetve a motorozási kultúra ugye változik, ez folyamatosan jön-megy, és hát sajnos vagy nem sajnos a KSL-3-est ugye elvitték a BMW-nél az S1000 XR fele. A KSL-3-ert, ami ugye a nagy teljesítményű Nakedünk volt, azt szintén 15-ben megszüntették, ez is egy marha jó motor volt, nagyon szerettük, és hát ugye az R mellé ugye felsorakozott az F800R, ez volt ez a újrakezdő, egy nagyon könnyű kis kezelhető Naked modell, illetve az S1000R, ugye a S1000RR-nek, a R-nek a versenyblokkjából 2014-ben megjelent a kicsit sportosabb, de hát azért kevésbé pályázós történet, és akkor van még egy történetünk, amikor ugye a BMW szétszette az R1002R-t, a légolajhűtéses technikát, ami 2006-tól volt 2014-ig gyártva. Ezt a klasszikus modellt így odadobta, és ugye ehelyett kihozta ezt a kicsit olyan műanyagosabb, modernebb R1002R-t és a 90-t. Tehát ekkor szedte szét a klasszikust és a kicsit a modernet. Az első 90 14-ben jött ki, és érdekes módon azon egy egyszerű mezői ABS volt, semmi plusz technika, nem volt rajta kipörgésgátló, semmi, azzal tényleg úgy lehetett motorozni, ahogy a nagykönyvben van, tehát tette-vette magát, terhelésváltási reakciókat érezted. Majorkán volt ennek az oktatása, azt ugye az előző 90-es videómban is elmondtam, ott mentünk ilyen birkanyályos hegyi szerpentineken, és ott
vette a motort 60-70-80-nál, tehát úgy éreztük azt, hogy ez tényleg az, ami nekünk úgy annak idején még a 80-as években megvolt, hogy nem volt semmi, de azért kellett gépészkedni, azért itt a hónajszag, meg az izzadságszag azért teljesen gyöngyözött a homlokunk, de hát ez ilyen, tehát ezt szeretjük. Tehát ez lett a klasszikus modell, és a modern világfele pedig az R1002R tolta el, ugye ez 2015-ben, ahogy mondtam, és hogy kijött, ekkortól számítjuk ennek az elődjét, ennek az R1002-50R-nek, illetve hát a testvérének, az RS-nek. Beszéltünk sportosságról, beszéltünk egy kicsit túráról, hogy ugye el kell jutnunk a hegyig, az egyik a naked, a másik az a szélvédelemmel ellátott modell, mindeközben pedig egy boxer motorról beszélünk, amiről azonnal mondjuk nem a sportosság jut eszembe, inkább a túra. Úgyhogy egyrészt majd beszéljünk a blokkról is, hogy ez az 1250-es blokk, ez most megegyezően teljesít, mint ahogy mondjuk a GS esetében, vagy ehhez képest van valami hangolásbeli különbség. Meg egyáltalán, hogy akkor most sportmotor, túramotor, sporttúra, vagy túrasport. Mert ugye itt is vannak ilyen ellentmondások a kategóriák között. Nem mindegy, hogy milyen irányból közelít. Igen, tehát Kelet-Közép-Európa, vagy Közép-Kelet-Európa, egy geográfus biztos ebbe belevész. Itt annyira mindegy lenne, a KSL-3S, amit megemlítettem, az inkább egy sporttúramotor volt, tehát régen még, amikor még én gimnazistaként a motorkatalógusokat faltam, akkor egy FJ 1200 Yamaha az volt a nagy kedvencem, az egy sportmotornak számított még a 80-as évek elején, 83-84 körül. Aztán ugye szép fokozatosan átalakult, tehát mondhatjuk azt, hogy ez az RS, ez inkább egy túrasportmotor, de most itt szómágia játék a szavakkal, hogy honnét mit nézünk. Inkább ez az RS, ez a konfigurátorban úgy találjátok meg, hogy a sportmotorok alatt van, de hát nem tudtak olyan kategóriát tenni, hogy sporttúra vagy túrasport. Ez inkább egy túrasportmotor, a boxer jellegéből adódóan az nem sportmotor. Uh-huh. Tehát maga az egész fizimiskája az RS-nek, és kitérünk majd az RS-re is, tehát ez inkább egy ilyen azoknak készült, akik kevésbé szeretik az RT-t, tehát nem akarnak tényleg egy ilyen nagyobb, nehezebb, hát hogy mondjam, ilyet nem akarok mondani, és nem akarok megsérteni senkit, de szokták mondani, hogy az RT-hez meg kell öregedni. Meg nagy robogónak is szokták. Igen, hívni. Meg kell öregedni, ez se igaz, mert valaki már volt múltkor egy srác 30 évesen vett egy RT-t, és tök jó dolog. De itt hagyj szúrjam közben, hogy itt vagyok én, lehetővé tetted, én éltem együtt RT-vel egy hétig, és borzasztó módon élveztem. Tehát ez egy tök jó funkcionális motor. Ha arra veszed, amire készült, akkor tökéletes. Persze, csak valahogy dizájnban, tehát ez olyan, mint amikor az ember nézeget egy autót, akkor vagy egy sportkocsi tetszik, férfi emberként, aki benzingőzös, vagy egy sportkocsi tetszik neki, vagy egy limuzin. De általában nem az SUV-kat szoktuk nézni. De hát ugye az ember 50 környéken már rájön, hogy jobb fölfele ülni az ülésbe, mint lefele ülni, és ebből adódik, hogy ez is egy ilyen történet, hogy van egy út, amit bejárunk, és hát ami 20-30 évesen jó, az nem biztos, hogy 40-50, sőt 60-ban jó. Tehát ehhez el kell jutni, ez nem azt jelenti, hogy megöregedtünk, mások a motozási szokásaink, másról szól, utasunk van, kényelem, gerinc problémáink vannak, stb. Tehát bármi lehet. Nyilván az RT az egy
Ez az egy sokkal szolidabb, igen, egy megjelenésű motor. Egyébként ezek mind a két modell, amit most tárgyalunk, az ránézésre totál sportosnak tűnik. Igen. Hát ugye árulkodó ez a Boxer, hogy az egy kicsit ilyen összeférhetetlen. De arról meg nem az jut eszembe. Tehát az R1250R az a motor, amit azok vesznek meg, akik szeretnének egy jó minőségű prémium kategóriás technikát a garázsukba, de prioritásban nem ezzel akarják élni az életüket minden nap. Egy pár ezer kilométert mennek. Ez általában azért egy marginális modell a Boxer családba, tehát most nem akarok számmal untatni, de így nagyjából akkor most a tavalyi statisztika szerint, tehát ez a motor, ez tudott, a Naked az 3010 darabot tudott tavaly egész világon, tehát összeladásba. 4229 darab volt az RS. Ez nálunk is érdekes módon úgy alakul, hogy vagy az egyikből, vagy a másikból megy egy picivel több. Tehát nincs olyan év, hogy mind a kettő jól menne relatíve. Mi is eladunk ilyen 10-12-3 darabot egyikből, akkor a másikból csak 6-8 darab megy, tehát ez mindig valamelyiknek a kontójára megy ez a történet. Azt akkor még abba segíts, hogy jobban meg tudjuk érteni, hogy 3-4 ezer éppen. Igen, mondom, mennyi? igen, az RT-ből nagy visszaesés van, már azért 18 ezeret tudott még régebben, és most pár darab hiány tudott tavaly 9000 darabot. A modell frissítés, mert ugye az... Igen, majd jövő év valamikor, amit majd megtudnak a kedves ügyfelek majd valamikor. És hát ugye most a GS viszi el a sót, mert tavaly a GS az 56.004 darabot tudott összesen 1002 és 1002, tehát 1250 GS és 1250 GS Adventure-ből, ezt ugye együtt számoljuk, de akkor most akit érdekel, 1223 darabban adott el többet a BMW Adventure-ből, mint GS-ből, de hát a GS az ugye kifutó modell volt tavaly, ugye jött az 1003-as, és az 1003-asból tudtunk 4528 darabot, úgyhogy október végén indult a forgalmazása, tehát abba a 2,5 hónapban a BMW ennyit tudott a világon eladni. Hát sok márkának, ugye ez nagyjából a összfél éves eladása egy modellből, tehát most nem akarok mondani márkaneveket, de nagyjából 10 000 darabos szériákkal dobálóznak ebbe a kategóriába. Hát ilyen értelemben igazad van, hogy akkor a Boxer... Tehát ez egy marginálisabb modell. Ez azt mondom, hogy aki egzisztenciálisan elérte azt, hogy szeretne egy motort, és esetleg van valami otthon BMW autója van, vagy az öregapjának a pajtájában volt egy régi R75-ös, ők szokták ezt az R-t sok esetben megvenni. Nem azt mondom, hogy sokáig vannak ezek a motorok meg, nagyon sokan ezt dobbantónak használják, és előbb-utóbb vagy a GS fele, vagy a RT fele orientálódnak, tehát ez nagyon sokáig így is volt. Amúgy egy nagyon jó motor, csak mondom szűkebb a keresztmetszet, amire használod, tehát ezzel igazán motorozunk, az néha napján persze lehet túrázni is, mert dobozolható, szélvédelmet lehet rárakni, bár ugye szoktuk mondani, ha elmentek Rómába, vagy Milánóba, vagy bármelyik olasz városba, ott a Veszpákon vannak ezek a katedrális méretű, hatalmas nagy plexik, amik eléggé trém módon néznek ki, de egy Veszpán még azt mondod, hogy elmegy, viszont azért egy ilyen R modellen eléggé megtöri magát a varázsát a modellnek, tehát nem biztos, hogy dizájnba hozzáillik, bár volt nekem egyszer egy kedves ügyfelemnek, Szilágyi Tomi barátomnak egy R1002 R-je, az még egy régi légolajhűtéses volt, és hát beszámoltuk ezt a motort, és egyszer el kellett mennem valamikor télen valahova, és akkor rátett ilyen nagyon nagy givi, ilyen hatalmas nagy plexit, és ilyen 160-nál még tökéletesen lehetett vele menni, úgyhogy nagyon nem fújt le a szél róla, és meglepően barátságos volt maga a szélvédelem, de hát maga a dizájn az eléggé, hogy mondjam, egy kicsit olyan ellentmondásos volt. Tehát a Naked motor az egy szűk szegmens. Meg egyébként ott az RS, hát hogyha valakinek ezt tetszik, akkor vegye meg a RS-t. Hát az RS az pont arra készült, hogy akinek esetleg a szélvédelem hiányzik, az RS-sel egy kicsit máshogy boldogul, tehát ott egy állítható plexi van, amivel pár centivel följebb lehet húzni magát a szélvédelmet, illetve hát az a design, az idomzat azért egy kicsit olyan sportosabb jelleget néz ki ad. Na most a két modell között ugye az a különbség, hogy
maga a motorerő, tehát ez a 136 lóerő, ez fix, ez a modell, ez 2019-ben jött ki, ez kapott egy faceliftet tavaly, tehát 2023 koratavasszal jöttek meg a faceliftes modellek, az R-nél ledes lett, full ledes lett az első lámpa, az RS-nél már ez megvolt, tehát az 1250 RS-nél már ez megvolt, ez a ledes fényszóró, csak ott az indexeken változtattak, a fényezések változtak, illetve hát picit más opciókkal fölvarták a motort, tehát például az RS ez most már rendelhető a nyuszi fülkormány helyett, tehát ez a csapott kormány helyett az átívelő normál RS, tehát a Nakeden is lévő normál kormány, tehát ezzel egy kicsit ugye próbálnak a komfort fele hatni, de igazán ami különbség a kettő motor között, a villaszög az dettó ugyanaz, tehát a kormány villaszög az 61,7 fok, itt a 1,5 centi van maga a tengelytávban, illetve a kerék utánfutása 1,5 centivel több az RS-nél, ebből adódik teljesen máshogy fordul. Tehát ez az, amit sokan nem értelmeznek, vagy nem tudnak értelmezni, hogy nagyjából ugyanaz a motor, de mégis máshogy motorozható. Tehát ebből van ez a kis különbség, hogy egy kicsit máshogy kanyar. Tehát ő jobb szereti a hosszú kanyarokat, az RS, az R-be meg a rövid kanyarokat is nagyon szépen tudod abszolválni. Tehát egy picit máshogy motorozható, nekem a szívem csücske az R, tehát a Naked. Az RS meg annak, aki mondom még egyszer a RT fele nem akar mozogni, és akkor akar egy relatíve kétszemélyes és szélvédelemmel ellátott, jól dobozolható motorral túrázni. Ezzel már inkább túráznak is. Igen, ahogy mondod, hogy ezek a hosszú kanyarívek, azok is inkább akkor az ilyen... Hát úgy van kialakítva maga, egy picit a futóművet azt ott eltolták, igen. Igen. A 136 lóerő kérdezted, hogy van-e különbség az RT, illetve a többiek között. A főtengely az RT-nek mindig nehezebb. Tehát ezt sokan azt hiszik, hogy itt van előttünk egy üvegasztal, ebben van két motorblokk, az egyik az egy RT, másik az egy GS. És ugye annak idején, amikor kijöttek ezek a blokkok, akkor voltak különbségek főtengely súlyában. Most is van, tehát az RT-nek a főtengely mindig nehezebb fél kilóval. Ez azért van, mert állóhelyzeti sebességnél, vagy hát rezonanciáknál ugye az idomok azért ne duruzsoljanak akkor át, mint mondjuk egy kevésbé felidomozott motoron. Tehát az RT-nél nehezebb a főtengely, más a generátor, mások a beállítások, tehát nem ugyanaz, tehát ugyanaz a blokk, de mégse ugyanaz, tehát azért vannak különbségek. Tehát ezek a motorok, ezek teljesen máshogy vannak hangolva, tehát mind a futómű ügyileg ugye több visszajelzést ad a normál, ez a 45 mm-es csúszószárú teleszkópvíra. Az elektronika, ha rendelsz hozzá ezt a Dynamic-ezált szintezi, ez tökéletesen megold mindent, tehát az asszony nem megy a nyakadba, te nem mész az asszonynak a mellei közé hátra, hogyha esetleg fékezel, meg gyorsítasz. Tehát nagyon-nagyon jól motorozható, tehát sokkal több visszajelzést ad az útról, nagyon állat a motor, tehát tényleg azt mondom, hogy borzasztó, drasztikusan alulról tényleg akkorát megy, hogy leesik, ha leszakad az ember feje. Erre van egy példám. Buza Sanyi barátunknak egyszer GS helyett egy R1250 R tudtam neki adni, és szegény Sanyi fölült a motorra, elment itt az autópálya felajtóig, és visszajött egy pár perc múlva, és mondta azt, hogy mit tettek ebbe. Ez leszakad a fejem. Na, én erre azt mondta, hogy ez olyan, mint a Coca-Cola, amikor kijön üvegből iszod, vagy pedig PET palackból. Ugyanaz a löty, csak éppensége teljesen más az íz. Tehát ennél a motornál ugye a súly is jóval kevesebb, tehát 239 kg az R, 243 kg az RS, tehát az a idomzatbeli különbség van. Tehát könnyebb a motor, mint egy GS vagy egy RT. Ugye ha nincs szélvédelme, akkor az érzet is teljesen máshogy van, meg nagy valószínűleg máshogy is van hangolva a váltó áttételezés, tehát nagyon nagyot megy a motor, tehát tényleg leszakad az ember feje. Aki nem próbálta, érdemes tényleg kipróbálni, mert tényleg nagyon nagy élmény. Tehát az motorotok? Mindegyikből van. Előzetes bejelentkezéssel bárkinek nagyon szívesen odaadjuk.
Tehát nagyon nagy élmény még, hogyha valaki nem akar ilyennel összekötni az életét hosszú távon, akkor is azért érdemes kipróbálni, mert tényleg egy szuper dolog. Tehát főleg, ha hegyig el tudsz vele menni, hegyen pedig aztán tényleg le lehet alázni sokkal nagyobb motorokat, tehát nyomatékból tényleg mindent megold. Feltételezem, hogy akkor mindenféle elektronikák is vigyáznak ránk, hogyha már ilyen teljesítmény van alattam, meg hogyha már a futómű elektronikus, akkor ebből gondolom, hogy... Hát igen, ugyanúgy, mint az összes többinél, csak mondom, itt az első teleszkóp az, ami teljesen máshova vitte ezt a történetet, illetve a hátsó futómű az egyértelműen ugyanaz nagyjából, mint a maga az Evo Paralever futóműről beszélünk. Az, hogy most milyen hosszú a lengőkar, meg milyenek a beállítások, azok ugye minden modellnél más és más, de azt hagyták ugye ennél a modellnél, és ugyanúgy meg, mint az összes többi boxernél. Radar itt sincs még? Nincs. A radar az egyenlőre csak az RT-ben van, tehát plusz ugye az 1003-asoknál van. 1003-asban. Igen. Hál' Istennek az adás szerintem ad rá lehetőséget kellőképpen laza, hát egyfajta beszélgetés, baráti beszélgetéshez, hogy a hibákat is elnézik a hallgatók és a nézők, és én vétettem, mert a történelmét bár azt mondtam, hogy lezártam, de közben kinéztem a jegyzeteimre, és kihagytuk az R1002 RS-t. Igen, 15. Hát pótoljuk. Ugye említettem, hogy magának a motornak, tehát a vízhűtéses motorblokk, az amikor 13-ba kijött a GS-nél, ugye ezt a BMW nagyjából úgy vezette be, hogy 13 volt GS, 14 GS Adventure RT, és 15-ben jött ki hát kevésbé fontos modell, minden modell fontos természetesen, csak a darabszámok azért adják magukat, ez a R és az RS jött ki legutoljára. Tehát ez 2015-ben jött ki, ennek igazán maga a nagyapja, az a modell, amiről most beszélünk. 125 lóerővel, ugyanaz a teljesítménnyel, mint a vizes GS-nek az első blokkja volt. Ahogy mondtam, és hogy elhagyták itt is ugyanúgy az első telelever futóművet. A motorkerékpár teljesen más műszerfalat kapott, mint az eddig megszokott volt, bár ezt a TFT műszerfalat még akkor 15-ben nem tudta, illetve akkor debütált az RS, ami nekünk az ST után egy jó pár évig, ugye 2008-tól egészen 2014 végig, 15-ig nem volt ennek utódja, és akkor kapta meg ez is ezt a 1002-es vízhűtéses blokkot, de ugye el kell mondani, hogy ez 65%-ban léghűtés, és 35%-ban folyadék, tehát olaj és víz. Tehát ez is hangsúlyozni kell ezt a történetet. Tehát ez volt maga az alap, amire támaszkodott a BMW, és ezt ugye 19-ben dolgozta át. Na most ott volt egy trükk, mert 18-ban sietett a BMW, és 18 októberében gyorsan kidobta az 1250 GS-t, novemberben már itt volt az Adventure, és decemberben itt volt az RT. Na most aztán ugye a lendület az úgy volt, hogy kicsit alább hagy, de februárra jött az R, és ugye az RS volt a legkevésbé fontos modell ebből a 5-ösből, ezért ezt elhúzta egészen augusztusig, mert nagy valószínűséggel a kapacitásai a gyárnak nem voltak megfelelőek ahhoz, hogy ennyi motorblokkot gyártson, és egy kalap alatt kihozza az összeset, és ugye ezért mondjuk azt, hogy az RS-ből nem is volt 19-es modell, mert ugye azt kell tudni a BMW-nél, amit augusztus második hetétől, tehát ha az össznaptári heteket nézzük, akkor a 32. héttől gyárt, azt úgy hívjuk, hogy következő modellév. És ebből adódik, ez már ugye következő modellév, az 2020 volt, tehát augusztustól jött ki az RS, tehát azóta létezik az 1250 RS, illetve hát februártól az 1250R, és hát ennek most a faceliftes változata, ami 23-ban tavaszán, tehát tavaly tavaszán változott egy picit, meg erről beszéltünk is, tehát nagyjából így jutottunk ide most ehhez a modellcsaládhoz, amiről most szó van. Akkor ezek most hol járnak nagyjából? A modellciklus vége fele járnak a modellek, és hát a BMW-nél az, hogy mikor mit hoz ki, az nekünk is néha ilyen, hát nagyjából tudjuk, hogy mikor számíthatunk rá, de sokszor azért megtréfálhat a gyártó, és lehet, hogy egy picit előbbre hozza.
Az R és az R-test azért nem várnám még mondjuk holnap, de mondjuk holnap után már esetleg az 1003-as verzió majd valamikor azért itt lehet, de jelen pillanatban most ez van, ugye ezt szeretjük, ez a klasszikus modellünk. Most pont előttem az 1250R van, mind a kettő sportos megjelenésű, meg hát tisztáztuk is, hogy a teljesítményéből adódóan. A fényezése miatt is mondott, hogy sportos. A fényezése igen, miatt, igen, ez a sportstyle. Piros aranytelókkal, de mégis olyan kényelmesnek tűnik. Tehát, hogy az ülés kialakítása az meg inkább egy ilyen komfortot feltételez. Ezt jól gondolom? Hát bizonyos szélviszonyokig ki milyen magas, ugye szoktuk mondani, hogy ugye vannak ilyen furcsa kérdések, hogy melyik a legjobb bukós, és akkor erre szoktam mondani azt, hogy amelyik a fejeden jól áll, ugye mert mindenkinek amorfa feje, csak valakinek még amorfabb, ezt is szoktuk mondani, de ezzel most azért nem úgy, hogy azért sértődjön az illető. Ugyanúgy egy motoron ülni, az megint egy szubjektív dolog. Ki milyen magas, milyen sisakod van, meg milyen pozícióban feszengsz a motoron. Valaki még 120-nál jó érzi magát, valaki ezt 140-nél tudja meg, tehát azért valljuk be őszintén, egy naked motor, ami nincs szélvédelem, tehát azért húzatos egy kicsit. Mondom, lehet ezekkel a előzőleg említett katedralis méretű plexikkel azért javítani. Gyárilag is van rá plexi, de lehet, hogy egy kis plexi az nem biztos, hogy lamináris államlást eredményez, hanem turbulencia keletkezik, főleg ha utasod van, akkor lehet, hogy szerencsétlen utasnak elkezdi zarázni a sisakját vagy a fejét, és az megint nem jó történet. Tehát az, hogy mindenre legyen egy jó plexi, olyan nagyon ritkán van, lehet valamit javítani, mindig azt kell tudni, hogy az ember melyik sebességi tartományban motoroz. Célszerűen egy naked, de azért nem 200 fölött fogunk nagyon menni, mert azért tényleg azért már az szombos, izmos történet. Erre van az RS, tehát ezért van az RS verzió, ott fölhúzod a plexit, vagy akár lehet kapni hozzájuk mindenféle utángyártott meg vetről rendelhető hatalmas nagy ilyen lapátméretű szélvédőket. Ezekkel biztos, hogy kijebb lehet tolni a szélvédelmet, lehet vele azért nagy tempóval is közlekedni. Az ülése viszont meglepően komfortos hátul is, tehát ezek is ugye rendelhetők 3 ülés magassággal, van egy 760 mm-es alacsony. Ha a Garmisch-ba elmentek, jövőre tervezzük, hogy együtt megyünk, bizony. És forgatunk valamit akkor ott látjátok, hogy nagyon sok hölgy, az nem F900R-rel, hanem R1250R, vagy annak az elődjéve az R1200R-rel motorozik. Miért van ez? Mert jó a fizikája a motornak, súlypont elosztása nagyon mélyen van, tehát nagyon könnyen motorozható motor, és a következő ülés az a 820, illetve van a sportülés 840, tehát 3 ülésre lehet rendelni, mind az R-t, mind az RS, tehát ebből adódik az alacsony is, megtalálja a maga számítását, meg a magasabbak is. A hátsó ülés az lehet komfortot rendelni hozzá, illetve hát ülésfűtéssel is rendelhető. Megelőztél. Tehát ebből adódik, tehát a hátsó ülés is relatíve ahhoz képest, hogy olyan keskenykének tűnik, én szerintem relatíve még hosszabb távon is aránylag kényelmes, ez az RS-nél is így van. Maga a motor dobozolható, tehát létezik rá 2 gyári, nagyon spéci doboz, ami elég nagy tempónál is fönnmarad, illetve a hátsó topkéz is rendelhető, bár ott egy szűkebb keresztmetszet, ez a 29 literes kisebb űrméretű van, tehát ez behatárolja mondjuk a kapacitását, amit el tudsz vinni túrára, de alapvetően jópofa motor, itt is van nálunk egy használat, ami föl van dobozolva, tehát esztétikus, nem olyan, mint hogyha úgy rádobták volna, hanem tényleg az bele van tervezve, rá van tervezve. Mind a 2 motornál? Igen, ugyanúgy. Ugyanaz a kofferrendszer mindegyiknél, igen. Hát a konfigurátorban úgyis azt ismerjük a BMW-nél, hogy be kell menni, és akkor ott ki lehet választani opciókat, csomagokat. Apropó színek? Hát jelen pillanatban az R-ből van egy sportstyle, ez a kék-fehér-piros, ez a BMW-nek a motorsport színe. Létezik egy ilyen exkluzívabb fekete szín, ez a triple black, illetve van még egy ilyen, hát én Eternit szürkének mondom, ez az Eternit csőz volt, ez a szürke csőszín, ami most ugye divatos, nagyon sok BMW M2-estől kezdve nagyon sok
sportosabb dizájnú autónál gyártják ezt, ez a tejszürke. Szerintem jó pofa, tehát az alapszín, annak nincs felára, ennek a kettő előbbinek van felára. Az RS-nél ugyanez a helyzet, a szürke kivételével, mert ott a sportstyle, tehát a kék-fehér, illetve a fekete mellett létezik egy hófehér, tehát egy ilyen semleges fehér szín, tehát az alapszín annál. Ha valaki nem vágyik egy kicsit olyan túl harsány színre. Személy szerint ez itt mögötted, ez kifejezetten tetszik meg, hát ez olyan BMW-s megjelenésű. Garanciális feltételei, feltételezem, megegyeznek az általán. Igen, tehát 3 évvel rendelem én általában a motort, 3 hónapos koráig aktiválható a 4. vagy az 5. év garancia, tehát gyári 5 évről beszélünk, és hát ha valaki kér szervizinkluzív csomagot, azt lehet, bár itt Magyarországon kevésbé annyira éri meg, ugye igazán ez a nyugati árakhoz van viszonyítva, tehát azért egy osztrák vagy egy német piacon azért a szervizek jóval drágábbak, magasabb árat képviselnek, mint itthon. Ebből adódik, hogy ha itt valaki vesz szervizcsomagot, nem akkora az, amit megspórol összeg, mint ha mondjuk Nyugat-Európában ugyanezt csinálná valaki. Tehát ezzel lehet rendelni, lehet hozzá kiegészítőként belső táskákat, navigációs készüléket, hát rengeteg kütyű-mütyű van, szelepfedélvédő, bukócső, tehát sok minden van hozzá. Igen, a navigációnak az előkészítése az látszik mind a két motor. Van telefontartó, és valaki telefonnal navigál, annak van egy ilyen Cradle nevezetű bölcső, illetve létezik a gyári navigáció is. Sokszor említettük már itt, vagy említetted a beszélgetésünk alatt, hogy kinek ajánljuk, de most mégis azért összefoglalóként. Tehát van egy naked, van egy szélvédett motor, kicsi különbségekkel, sok hasonlósággal. Úgy is kérdezhetném, hogy akkor mondjuk a Boxer családon belül ki az, aki a célközönség? Hát nagyjából akkor ugye mondjuk azt, a GS az a motor, ami ugye a svájci bicska, tehát egy multifunkciós termék, semmiből nem 5-ös, mindenből 4-es alá, de mindenből. Tehát földút, hegyi szerpentén, kétszemély autópálya, mindent tud. Hát ezért is a népszerű motorok kategória. Egy motorral ugye nagyjából meg lehet váltani a világot. De az ember egy kicsit másfele szeretne mozogni, tehát mondjuk teszem azt itt a nyugat-európai műhúgyhain motorozunk, és tényleg azt mondom, hogy nagyobb cuccokkal, meg nagyobb szélvédelem van igény, akkor az RT lesz a motorunk. De hát az RT-t azért, hogy most leugorjak a városba, mit tudom én, 2 kifléjel a közérbe, tehát azért nem biztos, hogy így elővenném. A GS Adventure ugye a GS-nek egy kicsit a XXL-es változata, tehát aki még egy nagyobbra, vagy egy ilyen robosztusabb valami németes technikára vágyik, ők veszik meg ezt. És akkor ugye az R és az RS, ahogy mondtam is, hogy darabszámból ugye érzékeltettem, hogy azért marginális modell. Tehát ez a motor azoknak, akik motorozni szeretnének igazán. Na most ez ugye nem mintha a GS-en nem motoroznánk, csak ugye ott van az a túra lehetőség. Ennél is mondhatjuk, hogy a dobozok miatt ott a túra lehetőség, de igazán ezzel inkább maga az igazi motorozási élmény, hogy hazamegyek és elmegyek és megyek egy Balatonkört, és jó érzem magam, és tényleg magát a kicsit azt, ami a motorozásról szól. Nem biztos, hogy céllal megyek valahol, az a céltalant is. Illetve hát tetszik maga a jármű valakinek, akkor ezt vegye meg. Mert még egyszer mondom, ez az ER, ez mindennapi, hétköznapokban is, akár városban egy robogó helyet, ugye most itt a pakolhatóság mindig illetve az, hogy váltogatni kell, ha valaki természetesen nem szeret váltogatni, annak egy automataváltós robogó biztos, hogy jobban megfelel, de egy nakeddel én el tudom képzelni azt, hogy a városban is tökéletesen lehet motorozni. Az RS meg az a modell, aki a RT-t nem szeretné megvenni, mert még nem öregedett hozzá meg, vagy nem nőtt föl ahhoz a feladathoz, vagy nem úgy motorozik, ahogy az RT-hez mérten neki most az igényei megfelelőek lennének, az veszi az RS. Tehát egy kicsit sportosabb, filigránabb motor, tehát én azt gondolom, hogy ezt nagyjából így kell összerakni, tehát az RS az a modell, ami az RT-nek a belépője ilyen téren. Zoli, köszönöm szépen, hogy a rendelkezésünkre álltál, megint nagyon sok izgalmas információt osztottál meg velünk. Nézőknek és a hallgatóknak pedig köszönöm szépen a figyelmet. Ha bármelyik motor felkeltette bárkinek az érdeklődését, akkor itt a Fullgáz, lehet jönni előregisztrációhoz kötött ugyan, de van teszt lehetőség, ahogy azt az Zoli is mondta.
Mi pedig jövő héten hétfőn egy hasonló motorbemutatóval jelentkezünk, szerdán a beszélgetős műsorunkkal, és hamarosan a péntekeket is kitöltjük, ahogy azt már sokszor megígértem. Sziasztok! Sziasztok!